napos vendégcsalogató nyári program zárására a vártemplomban került sor egy rendhagyó istentisztelet keretében. Egyszer se fogjon úgy a napfutásához, egyszer se jusson elő lenyugvásához, hogy őt ne dicsérjék szívednek tolmácsával, egyesítvén szabad a természet szavával. Ünneplő gyülekezet keresztény testvéreim, istentiszteletünk kezdetén nyissuk szánkat énekmondással, és énekeljük A Teremtő Isten dicséretébe kapcsolódott bele a gyülekezeti éneklés, majd a citera kísérettel megszólaló ének is. istentiszteletünk további megáldása és megszentelése jön attól, aki teremt, fenntart, bölcsen igazgat mindeneket. Most hallgassuk meg Istenünk igéjét, ahogy megszólít bennünket a Zsoltárok könyvéből. Az igeolvasás, a textusválasztás, a meditáció, az imádság mind-mind olyan eleme volt a szertartásnak, ami az alkotó nagyságát és az ember felelősségét árnyalták. Hajtsuk meg fejünket és imádkozzunk. Ó, örök Isten, aki az életünk kezdetét és végét meghatározza, légy a mi kezdetünk, és a véget jelentő mennyországunk is. Azért, hogy kicsit elkapó módon tudjuk megközelíteni azt a kérdést, hogy mit jelent a teremtés végtelen, egy rövid kis filmbejátszást szeretnék levetíteni. A Caun vízesés kiváló a halászok számára, de nagyon kockázatos is. A filmbejátszás egy vékony kötélen egyensúlyozó embert mutat, aki a családja ellátásáért vállalja a veszélyt. Vállalja, hogy a másodpercenként 11 millió liter vizet szállító főzuhatag felett átkel. Bár nagy zsákmányra tehetne szert, de mégsem válik kapzsivá. Megelégszik néhány kilónyi hallal. Ha nem így tenne, ha egy kicsivel is többen indulna vissza, könnyen elveszíteni az egyensúlyát és a mélybe veszne. Egyszer se fogjon úgy a napfutásához, egyszer se jusson elő lenyugvásához, hogy őt ne dicsérjék szívednek tolmácsával, egyesítvén szabad a természet szavával. Keresztény testvérek, hallgassátok meg Istenünk igéjét a Lukács evangéliumából. Az igehirdetés harmadik pontját és központi üzenetét a Mekong folyó magányos halászának az életbölcsessége is aláhúzta. Mester! Egész éjszaka fáradtunk ugyan, és semmit sem fogtunk. Legegyülekezett, kedves vendégek, a hívő ember azt vallja, a prédikáció a munkát 3 viszonyítási ponthoz rendelte. Úgy, mint a természethez, a mániákussághoz és a mértékletességhez. Lelkibánya nem csak a régi korban élt a teremtés áldásos kincseiből, amikor a bányászok az ezüstöt és az aranyat a bánya mélyéből a felszínre vesztek. Korunknak a betegsége a munkamánia. Minél többet megragadni még van. Isten nélkül az ember a tehetetlenség vagy a telhetetlenség csapdájába esik, és a minden felemésztő vágy a pusztulását okozza. Istennel az ember megtanulja kimondani, hogy elég a javak felhalmozásából, a természet és az embertársaink etikátlan kihasználásából, a valódi élet helyetti robotból. Így juthat el arra a felismerésre, hogy micsoda meglepetéseket tartogat a gondviselés. A záró imádság után nyári ökotippeket hallhatott a gyülekezet a takarékosság és a víz felhasználásával kapcsolatban. Szép teremtett világunk megóvására, hétköznapjaink könnyítésére a ökotippet szeretnék veletek megosztani. Az ereszekből leáramló vizet hordóba, vagy használaton kívüli tiszta kukába gyűjtöm,
és azzal öntözöm a kertét vízszomat. Az istentisztelet további részében az Animus Csengettyű együttes adott élvezetes munkát. A különleges zenei élményt fokozta, hogy 2 református ének erejéig a gyülekezet bekapcsolódhatott a közös muzsikálásba. A 3 napos, történésekben színes képet mutató rendezvénysorozatot szeretett vendégség zárta.